csillagos ég és a lányok. Igaz, a csillagos ég csak látszat, mert a távoli csillagok mi voltáról például alig vagyunk képesek valami keveset is megismerni. Mégis tudjuk róluk, hogy azok is elképzelhetetlenül hatalmas gömbök. És ugyanígy vagyunk az atomkutatással és más egyebekkel is. Már most felmerül számunkra, a filozófusok számára az a kérdés, hogy egy dolog látszata semmit se számít-e? Vagyis egy dolognak lényege inkább az-e, amit részletes és közeli vizsgálat alapján ismerek meg róla? Nehéz kérdés. Ezek a lányok például, akik itt a kávét felszolgálták, égi gyermekeknek látszottak az édes mosolyuknál fogva. Bár most elveszi őket valaki feleségül, mondjuk egy emír, és esetleg így szól. Jobban megismertem őket, csalódtam. Nem égi gyermekek, ők is csak földi halandók. Hogy, kérdezem én erre. Hát az égi mosolyuk, mikor megismerted őket, az nem volt igaz? Mikor festők és szobrászok például voltak éppen ezt tartják a legbecsesebb és legigazibb megismerésnek, mint hogy semmi egyebet nem is ábrázolhatnak, csak a felületeket. Vagy csak akkor jutsz el a legigazibb igazsághoz, amíg fel is boncolod őket? Vagy ha megállapítod, hogy hamvas, csodaszép bőrük nagyító alatt voltaképp teli van bibircsókkal és baktériumrétegek is borítják? Vagy ha ugyanazt mondod rá, amit Buddha mondott egy királynak, hogy gyönyörű lánya nem kell neki feleségül, mert hisz nyakig úgyis tele van vizelettel és ürülékkel. Egy szóval, csak is valaminek gorcsövi képét kell igazi valóságnak elfogadnunk. Csak szövettani vizsgálatok, csak sejtjeinek feltárása viszel idáig, a távlati képen nem. Sidi Numan államhivatalnok Abeszíniában oroszlánt lőtt, és nekem ezt mondta róla. Elvesztettem minden tekintélyét előttem, mert tele van tetűvel. A szája és karma pedig rettenetesen büdös. Na és, kérdeztem tőle, mikor távol volt tőled, nem tetszett neked? Vagy az nem is volt valóság? Ezek szerint tehát a csillagos ég is valami. Vagyis a látszat is. És ez az egyik dolog. Amit utóbb megismerek a csillagokról, az a másik külön dolog. És amit megtudok róluk anélkül, hogy szemlélhetném, az a harmadik külön dolog.